Új tanműhelyt avatott az Audi Hungária. A vállalat projekt és oktatóközpontjában a leendő szakemberek a legmodernebb berendezések segítségével sajátíthatják el a forgácsolás technika lépéseit. Az Audi Akadémia ügyvezető igazgatója szerint ez fontos állomás a stratégiai célok elérésében. Ha magasan képzett munkatársaink vannak, akkor optimálisan alakulnak a gyártási folyamataink is. Mindannyian ezt szeretnénk, hogy elérjük stratégiai céljainkat, fogalmazott Christoph Hemrek. Knab Erzsébet, az Audi Hungária személyügyekért felelős ügyvezető igazgatója utalt arra, hogy a vállalat jövőjének kulcsa továbbra is a képzés. Ezért van nagy jelentősége az új tanműhely kialakításának, ahol a diákok értéket is teremtenek. Nem csak tanulnak, hanem értéket is teremtenek, hiszen itt olyan alkatrészeket is gyártanak a diákok, amiket a motorgyártásban felhasználunk, úgyhogy így a valóságos motorgyártás és ez a CNC műhelyben folyó képzés össze van kapcsolva. Kara Ákos infokommunikációért és fogyasztóvédelemért felelős államtitkár úgy látja, a beruházásnak köszönhetően Győr ismét jó példával jár elől. Szerintem egy jó dolgot sikerült megvalósítani. A lényeg az, hogy a fiatalok egyre inkább gyakorlatorientáltan tudjanak tanulni. Itt vállalati körülmények között nagyon modern gépeken tudnak tanulni, és ez megadja nekik az esélyt, lehetőséget, hogy jó tudással, jó szakmával könnyen tudnak elhelyezkedni majd. Fekete Dávid Győr alpolgármestere az állam, a város, az Audi Hungária és az oktatási intézmények jó kapcsolatát méltatta. Beszédeik után a vendégek egy szimbolikus gomnyomással beindították a gépeket. Az eddigi forgácsolás technikai tanműhely területét 450 négyzetméterre duplázta meg a vállalat. A létesítmény felszereltsége 7 CNC géppel és egy szimulációs teremmel bővült. Az elmúlt 14 évben több mint 1700 szakmunkás tanuló szerezte meg bizonyítványát az Audi Hungáriánál. A duális szakképzésben évente mintegy 250 tanuló vesz részt.